azt is megfogadta, hogy sosem veri meg a menyecske, sohasem dolgozott, hanem csak járt házról házra letykálkodni, és egyéb hitván dolgot művelni. Nem felhúzva egyszer sem, hanem egyszer egy reggel, mikor dolgozva ment, így szólott a macskához. Azt parancsolom neked, a macska, hogy még itt oda leszek, te minden dolgoz, amit kell. A házat szépen kitakaríts, délre étel készíts, és még ostot, föld és fogy. Mert ha nem, mikor hazajövök, úgy megverlek, hogy megemletheted. A macska a tűzhelyen szúnyókát jáborral végighallgatta a beszédet. De az asszony azt gondolta magába, hogy ez az élemberem megbolondul, és azt mondta, Kálmán uram, miért parancsol olyogat annak a macskának, hisz nem tud az ilyen parancsnak megfelelni? Tudod, nem tud nekem mindegy feleség? Azt mondja az ember, nekem nincs más, akinek parancsolja, de ha ő mindezt meg nem teszi, meglást úgy megverem, hogy sokért elkerülte volna, akkor ment a dolgára. Az asszony pedig biztatni kezdte a macskát. Dolgozz, macska, mert megver az uram, de a macska nem dolgozott. Hazajön a gazda, szép. Elment az asszony több házhoz, és mikor hazament, a macska akkor is szúnyókált, és a tűz kialudt, ismét mondta. Síts fel a tüzet, és dolgozz, macska, mert ma megverődöd, de a macska nem dolgozott. Hazajön a gazda, széjjel néz, és hát minden rosszul van. Előrántja a macskát, felkapja a felesége hátára, és addig veri, még a felesége imádkozni nem kezd. Ne üsse többet azt a macskát, nem hibás az, nem azokhoz a dolgokhoz. Fogadod hát, hogy helyette mindent véghez viszed? Kérdi az uram. Véghez viszek még többet is, mint amennyit kell neki parancsol. Csak nem üsse a hátam olyan kegyetlenül, hozzászólott a napkés. A megyecske hazafutott az anyjához. Elpanaszolta a dolgot, és azt mondta, felfogottam a jócskréjét, minden dolgot elgazítok, csak ne üsse a hátam olyan kegyetlenül, hozzászólott a napkés. Ha felfogadtak, tett is meg, mert ha nem, a macska holnap is megverődik, és ebben hazaküldte az urához. Másnap reggel is elmondta a gazda a macskának, mit tegyen, de a macska most sem tesz semmit. Hát ismét jól megvette a felesége hátát. Az ifjasszony akkor is hazafutott panaszra, de az apja úgy visszakelgett, de lámosan érte a földet. Harmadik reggel is elmondta a gazda a macskára, harmadik parancsoltuk. A macskával végig hallgatni sem tudta, úgy meg volt jelzve. Tehát most sem dolgozott semmit, hanem most mindent elgazított helyette az asszony. Most nem felelt el, tehát fogadott volt, tüzette, vizet hozott, ételt készített, sermentett, elvégzett mindent, amit kellett. Úgy megesett a lelkön a szegény macskán, azon, hogy mikor azon azt veri, hígyába a macska az ő hátába aggatja a körvét. Azon, hogy a képítő ostornak a vége, a macskán túl az ő hátát is megjárkálta minden ütéssel. Mikor az ura hazajött, hát minden jól van, mondogatja is az ember. De félj, macska, most nem bánt halad. Az asszony arra megterítette az asztalt. Az ennivalót megcsinálta, az ura elé tette. Jó lakta, jó kedve. Azután minden nap úgy volt, macska többször nem terültött meg, és vagy egy kívül olyan